játékokat, sokat játszott szünetben. Nekem a Visegrád Színházban tetszett, ez is lehet korlátosan, az iskola azért jó, mert megtanulunk írni, meg olvasni. Azért szeretem az iskolát, mert lehet játszani. Nekem azért jó az iskola, mert mindig kirándulunk. Én azért szeretem az iskolát, mert megyünk, például elmegyünk, az ki mit tudja és belépünk, és kapunk egy dicséretet. Nekem azt tetszett, amikor elmentünk valakinek, Szalózina volt, meg még ami összességes tetszett, mert sok ember láthatósan hallott, még a visegrádi kirándulás tetszett, mert olyan jó volt, a kis csigaréktől lejött. Nekem azt tetszett, amikor az állatkertben volt sok szép, érdekes és mókás állatot látott. Visegrádon a solymok sokat megnevezett, és végre ma valizni is elmentünk az osztályra. Nekem azt tetszett, amikor voltam a padláson, azért, mert jó volt a zene, és vicces volt. És abból lakját, mert sok pénzt jutott. Megkérdezem gyorsan, hogy van esetleg valaki, aki véletlenül kimaradt az utolsó tánc előtt, mindenki. Jó, na, akkor már is kérem a 4 osztot.